Na, hogy nézek ki? Állati jól. Minden férfi irigyel, minden nő téged akar. Legalább ide néznél, mielőtt válaszolsz? Helyesbítek. Minden férfi téged akar. Charlie! Nem már, nagyon ideges vagyok. Ez az első randim az egyetem óta. Ez mi a fene? Whisky. Whiskyt iszol edzés közben. A gintől izzadok. Ne fújt fel annyira ezt a dolgot. Megismertél egy nőt, és elhívtad vacsorázni. Pontosítok. Ő hívott el engem. Tudod, a boltban voltam, és nem tudtam, melyik kukoricát vegye meg, és nem volt ott egy eladó sem, sosincsenek ott. De ott vannak, akkor se tudnak semmit, legalábbis a zöldségekről. Még jó, hogy te ott voltál. Ne is mondd! Mondtam neki, hogy le kell húzni a héját, hogy lássuk, milyen belül. Aztán... hip-hop! Elhív vacsorázni. Ezért mondják, hogy sehol sincs annyi akció, mint a zöldségesnél. Ezt mondják? Nem. A lényeg, hogy ez csak egy vacsora. Elmégy, halálra untatod, aztán hazajössz. Ja, tudom, de azért jól akarok kinézni hozzá. Jól vagy így, csak nyugi, add önmagad. Ja, oké. Ja, szerinted vigyek ószert? Minek? Hát, látom a társadalmi célú hirdetéseket, és... igazad van, majd jövök. Érzem, ahogy éget. Férfi egészség. Eddig jól megy?